Welcome to Manchester. Üdvözöljük Manchesterben, az észak-angliai iparvárosban, amely főleg a futballról és olyan zenekarokról híres, mint az Oasis vagy a Stone Roses. A város ipari öröksége miatt Manchesterről az embernek elsőre nem a szépség jut az eszébe. Mégis ez az egyetlen brit város, amelyet a Lonely Planet és a National Geographic is az év legmenőbb úti céljai közé választott. Annak járok most utána, hogy a város tényleg megérdemli-e ezt a kitüntető figyelmet. Megnézek néhány friss ajánlást és pár kultikus nevezetességet. A város nézést egy sétával kezdem az Encotes negyedben. Itt volt egykor az ipari termelés szíve. Manchester volt az első iparváros, az ipari forradalom idején a pamut és textilgyártás központja. Manapság az Encotes a város egyik legmenőbb negyede, tele felkapott éttermekkel, kávézókkal és bárokkal. Manchester Európa egyik leggyorsabban növekvő városa. A koronavírus járvány óta a szokásosnál is több felújítás zajlik, és városszerte sok új innovatív projekt születik. Azon a nagy fehér épületen még dolgoznak, ezért nem tudunk bemenni. De júniusban, amikor megnyílik, egy nagy művészeti kulturális központ lesz benne. A városfejlesztés Manchesterben nem csak új épületeket jelent, hanem zöld felületek kialakítását is. A Mayfield Park Manchester első közparkja, ami a városközpontban épült, egy nyugodt, zöld oázis. Hangsúlyt fektetnek arra, hogy megőrizzék az ipari múlt emlékeit ebben a hatalmas, gyönyörű parkban, ami elég egyedülálló szerintem. És most jöjjön egy kis kultúra. A Band on the Wall Manchester egyik legrégebbi klubja, ahol élő zenét játszanak. Teljes felújítás után tavaly nyitott újra. Manchesterben mindig is élénk kulturális élet zajlott, különösen ami a zenét illeti. A manchesteriek mindig is próbálták újra definiálni magukat, és ezért sok mindent kipróbáltak. A zenei élet is így fejlődött. A különböző kulturális hatásoknak is nagy szerepe van ebben. Mindig is sok bevándorló érkezett ide, főleg Írországból, Ázsiából és Jamaikából. És a színes kulturális környezet hatott a zenére is, ami szerintem nagyon érződik. Széles és erős a zenei kínálat. Ezért van az, hogy számos nagyszerű művész Manchesterből származik. Elindulok a mai utolsó állomásomra. Ha Manchesterbe látogatsz, muszáj elmenned az egyik híres kézműves sörözőbe. A világ legjobb kézműves sörei közül néhányat itt hűznek Manchesterben. Egy korsó a Marble Arch-ban tökéletes lezárása a napnak. Nagyon finom. A sörfőzde eredetileg a kocsma hátsó helyiségében volt, ahol most a konyha van. Egy nagyon pici helyiség volt csak, de aztán a kocsma egyre népszerűbb lett, és egyre több sör fogyott. Így nagyobb helyre volt szükségünk, ezért átköltöztettük a sörfőzdét az egyik kocsma melletti boltívbe, a vasút alá. Mi voltunk ebben az úttörők, de ma már a sörfőzdék fele a használaton kívüli boltívek alatt van. Mi voltunk az elsők. Azt kell, hogy mondjam, kellemesen meglepett Manchester. Lehet, hogy nem olyan szép, mint sok más város, de megvan a varázsa és a különleges hangulata. És ha az alternatív helyek bejönnek neked, akkor Manchester a te városod.